Csodálkozás szórakoznak ennyire. Most sem van ez régen, egyenlős elektromosan kértek vissza mindent, szóval olyan marha csinálnak. Nem jött hozzá, nem is nem elég egyszerűen. Akkor a koszorúzás előtt pár gondolatra megkérném polgármester asszonyt, Mondjuk először is azt szeretném mondani, hogy engem mindig meghat a harangszó, és most is, tehát mindig a lelkem mélyében hatol a nagyszékelyekről. Kedves egybegyűltek, kedves nagyszékelyiek, kedves emlékezők! Emlékezzünk a 100 évvel ezelőtt elhunyt nagyszékelyi hőseinkre, azok özvegyeire, gyermekeikre, akik árván maradtak, és minden családtagjukra. Minden évben, október végén szoktunk megemlékezni. Jordánka igazából ő szokott mindig erre figyelni, ezért az ő emlékét is őrizzük, és gondoljunk ő rá is, mert lelkén hordozta igazából a nagyszékelyi hőseinket és az egész falut. Kérem, hogy a halottaink tiszteletére mondjuk el együtt a hunimádságot. Mi atyánk Istenünk, bennünk van országod, előttünk szent neved, törvény akaratod. Minden napunk mondját, magadon viseled, bűneinket, mint másnak, nekünk ellenünk. Te kezed veszed, kísértéseken át, s lefejted rólunk a gonosz jármát. Tiéd a nagy világ összes hatalma, üdvede, mint örök kezdve, legyen mindörökre. És egy perces néma csenddel adózzunk a hőseinkért, és gondoljunk bele, hogy nekünk mennyivel jobb a helyzetünk, milyen jó világban élünk. Tehát nem kell akár a gödörbe állni és fagyoskodni, mert mindennapi betevő falatunk megvan. Tudunk meleget otthon igazából a fával varázsolni, úgyhogy mindig erre gondoljunk. Igazából nem a pénzem múlik. Gondoljunk rájuk, akkor egy percben.
szeretném kérni, hogy minden jelenlévő egy kis teamécsest kap, és itt vannak az emlékoszlopok, ami összesen, ugye itt egyik oldalon 25 név van, első világháborúban elhunyt hőseink, másik oldalán is 25 név van, és nekik eredetileg a háború után közvetlenül ilyen oszlopokat állítottak itt a templom utcájában, jobb oldalt, bal oldalt, és mivel ott már néhány kidőlt, akkor 60-as években áthozták ide a templom melletti védett helyre, és most azt szeretném kérni, hogy mindegyikre rakjunk 2 ilyen teamécsest, jó? A megsérültek az oszlopok, ezt Máté Luci néni mesélte nekem, hogy azért van az egyik lejjebb, mert a sérültebbeket rakták lejjebb, ami épp volt, az van magasabban. Egyik a legfiatalabb, hogy eljöszik a legmesszebbi pontra. Ja, nekem nincs meg. Nekem nincs meg. Van még gyertya? Igen. Adjál jöttőre? Parancsolja. A legjobb az, hogy meggyújtan és úgy álljon. Neked csak ünnepélyesen köszöntök minden megjelentet, és elkezdenénk az első világháborúval való megemlékezéses alkalmunkat, aminek az első előadóját köszöntöm Vám István, nyugalmazott iskolaigazgatót és tanteremtanár, akik itt a faluban többen is ismernek, hiszen tanította őket, és ő beszélne nekünk az első világháború a 100 év távlatából. Most ilyen távlatból hogy láttuk ezek részlet, úgyhogy átadom a szót. Én ki a bemutatást, hogy nem csak hogy tanítottam néhány jelenlévőt, hanem a feleségem révén, aki tőzsdételes nagyszékely milliószállal kötődön. Közel 50 éve ez a faluhoz. Mivel Katika lelkemre kötötte, hogy ne legyen túl hosszú, leírtam a mondandómat, időnként bele-bele nézek, hogy nagyon meganyagodjak el a témához. Egyébként előjáróban annyit, hogy ez a kedvenc témám, tehát ha ráérünk, én akár este 10-ig is szívesen beszélek. Én felajánlottam, hogy amennyiben érdekel minket, akkor egy külön nagyobb előadást is majd még, mert ugye 14-től 18-ig tartott a háború, úgyhogy van még lehetőség. Esetleg. Hát akkor elkezdenénk, és tulajdonképpen első nagyon fontos tisztázandó dolog, hogy miért is tört ki ez a háború, mi volt az oka. Tudni kell azt, hogy a 19. század második felében Európában új nagyhatalmak jöttek létre. Ezek között elsőként az osztrák-magyar monarchiát kell megemlíteni, ugye, amiben természetesen Magyarország is bent volt. Létrejött az egységes Németország, létrejött az egységes Olaszország. Tehát 3 nagyhatalom van hirtelenjében Európában, amely nagyhatalmak szeretnének birtokokat szerezni, ezeket a birtokokat azonban csak másoktól lehet elvenni. Éppen ezért bizonyos katonai szövetségek alakultak ki, már a 19. század végén, 20. század elején,
Az egyik katonai szövetséget a három császár szövetségének szokták nevezni, ez később a központi hatalmak névre változott, ez olaszul, csak a meghatározó államokat említem, tehát Németország, az Osztrák-Magyar Monarchia és Olaszország, a másik oldalon az Entente Cordiale, az a bizonyos szívélyes szövetség, ami kétoldalú kapcsolatokat jelentett, tehát orosz-francia, orosz-angol, angol-francia, és hát így alakul ki Anglia, Oroszország és Franciaországnak a katonai szövetsége. Azt is szeretném elmondani, hogy a 19. század második felében ezek az újonnan létrejövő hatalmak óriási gazdasági erőt jelentettek. Évről évre növekszik a gazdaságuk, és itt büszkék lehetünk, hogy ebben Magyarország is igencsak az élen jár, éves szinten gyakran 10%-kal is növekedett a nemzeti jövedelem, tehát ezt az időszakot úgy is szokták nevezni Magyarországon, hogy a boldog békeidő, ami tehát a kiegyezéssel kezdődött és az első világháborúig tartott. Az is egyértelmű volt, hogy mind a két fél készült a háborúra. Kérdés, hogy ki készül fel előbb a háborúra, kérdés az, hogy ki talál előbb ürügyet arra, hogy a háborút megkezdje. Érdekes az elnevezése a két szövetség haditervének. Most már központi hatalmaknak nevezem ezt a bizonyos hármas szövetséget, mert aztán csatlakoznak hozzá mások is. Ezeknek egy Schéfen nevezetű politikus dolgozta ki a haditervét, és nagyon frappáns volt, németül Blitzkriegnek, magyarul villámháborúnak nevezték el azt, amit ők elképzeltek. Az Antant pedig, ez is én nagyon találónak gondolom, az első ökölcsapás kivédésének haditervét dolgozta ki. Tehát valahogy az első támadásokat visszaverni, feltartóztatni az ellenfelet, tudván azt, hogy lényegesen nagyobbak az erőtartalékok az Antant részéről, hiszen ott a hatalmas Oroszország, ott van Angliának, Franciaországnak a gyarmatbirodalma, onnan mindenfajta technikai eszközt, illetőleg katonát lehet hozni. 1914-ben érezték úgy a németek, hogy itt az idő, el kellene kezdeni a háborút. Igen ám, de ehhez ürügy kellett, és ez az ürügy nem más volt, mint a Osztrák-Magyar Monarchia trónörökösének, Ferenc Ferdinándnak Szarajevóban történő meggyilkolása. Mit keresett a trónörökös Szarajevóban, kérdezhetnénk? Hát térkép az nincs, de tudjuk, hogy az Osztrák-Magyar Monarchia a 19. század utolsó évtizedében Bosznia-Hercegovina területét megszerezte. És ott tartottak, Szerbia úgy vélte, hogy egy provokatív jellegű hadgyakorlatot, ahol megjelent a trónörökös is a feleségével, a hadgyakorlaton résztvevő katonáknál. És itt történt 1914. június 28-án az az általunk is ismert, vagy mindenki által ismert merénylet, amikor egy Gavrilo Princip nevű egyetemista fiú közvetlen közelről a trónörököst és a feleségét agyonlőtte. Ez a fiú egyébként egy titkos szervezetnek, az úgynevezett Fekete Kéznek volt a tagja, és hát természetesen előre megszervezett volt ez a merénylet. Megtörtént a merénylet, még egyenlőre a monarchia vezetése nem tudta, hogy hogyan reagáljon erre, viszont a németek egy titkos átiratban úgy gondolták, és ezt meg is írták, hogy ez megfelelő alkalom arra, hogy hadüzenet legyen belőle előbb-utóbb. Azért mondom, hogy előbb-utóbb, mert ugye június 28-án volt a merénylet, és a tulajdonképpeni hadüzenet egy hónapra rá történt meg, és kezdődött a háború. A merénylet után
a monarchia azt követeli Szerbiától, hogy tiltson be minden fegyveres szervezetet, illetőleg járuljon hozzá, hogy a rendőrsége Szerbia területén nyomozzon. Ugye egy magára valamit is adó állam ilyen nem egyezik el, hogy egy idegen rendőrség a saját területén nyomozon, így ezt elutasították, és már is ugye ez a bizonyos háborús ok megvolt, és sor került a hadüzenetre, a szerb határon megkezdődtek az első csatározások. A hadüzenetek aztán egymás után következnek, azért nézek vele, hiszen ezt mondta Ferenc József, hogy tudjuk, hogy ekkor ő az osztrák-magyar monarchia, hogy mindent meggondoltam, mindent megfontoltam, és ezután valóban meg is kezdődnek a hadműveletek, még egyszer mondom, a szerb határon. Ezt követőleg a németek augusztus 1-én üzentek hadat az oroszoknak, augusztus 3-án a németek a franciáknak, augusztus 4-én a németeknek hadat üzennek az angolok, a szerbek hadat üzennek a németeknek, tehát látszik, hogy kölcsönös hadüzenetek vannak. Kérdezhetnék, hogy mi a helyzet a központi hatalmak két államával, nevezetesen Olaszországgal és Romániával, hogy azok hadüzenetéről miért nem szólok. Hát ennek nagyon egyszerű oka van, mind az olaszok, mind a románok a háború megkezdésekor semlegesnek nyilvánították magukat, és 1915 májusában az olaszok, 1916 augusztusában pedig a románok is hadat üzentek az osztrák-magyar monarchiának. És akkor ugye mindenki érezheti, hogy a románoknak ez a hadüzenete, ez aztán Magyarországra nézve a későbbiekben nagyon-nagyon szomorú következményekkel járt, hiszen a románoknak ezt a tették valahogy az Antant meg szeretné hálálni, és ez bizony nem máshoz, mint Trianonhoz, az többek között Erdély és a Párció elvesztéséhez vezetett. A németek nagyon bíztak a villámháborúban, hiszen Vilmos császár a katonák előtt tartott beszédében azt mondta, hogy mire a falevelek lehullanak, csapataink győztesen vissza fognak térni. Hát, mint az eseményeket ismerjük, 5-ször hullottak le a falevelek, mire a háború igazából befejeződött. A németek úgy gondolták, hogy először Franciaországgal végeznek, majd pedig lenn Oroszország ellen vonulnak. Látszik, hogy nem akartak, sőt mindenáron el akarták kerülni a kétfrontos háborút, majd a vége fele fogok néhány számadatot mondani ennek a megvilágítására. Tehát nem akarták az erejüket megosztani, mint szerették volna, még egyszer mondom, először Franciaországot legyőzni. Hát Kelet-Oroszországon keresztül indulnak, és kezdeti sikereket érnek el, de ezekről majd később. Nézzük, hogy mi a helyzet az osztrák-magyar monarchia hadseregével, amelyik hát ugye kezdetben a szerb fronton harcol, de hamarosan az oroszok ellen is fel kell venni a harcot, hiszen az Antant központi vezetése kérésére az oroszok megindítanak Galíciában egy ellentámadást, aminek bizony vannak eredményei. Úgy tudom, biztos, hogy Lambergnek nevezik azt a várost, amit sikerül az oroszoknak először elfoglalni. Ugye szovjet időkben Lvovnak nevezték, most, hogy Ukrajna ismét, pedig Lviv, ha jól tudom, ennek a városnak a neve, és sikerül a Kárpátokig az osztrák-magyar monarchia hadseregét visszaszorítani. Ezt a régiók szokták mondani, hogy ez volt a híres vagy hírhet Brusilov offenzíva, a orosz vezénylő tábornokról kapta a nevét ez a támadás. Hát gyakorlatilag azt látjuk, hogy 1914 végére
a villámháborús haditerv csődöt mondott, mind a nyugati, mind a szerb, mind az orosz fronton a katonák a logisztárokba kényszerülnek, ott élik mindennapjaikat, egyik sem tudja a másikat igazán kiszorítani, és hát ez is ismert dolog, hogy télen nem igen szoktak nagy hadműveletek folyni, ennek ugye a közlekedés szempontjából volt meghatározó szerepe, de 1915 tavaszán ismételten beindulnak a hadműveletek. Zemis a település neve, ahol több mint 100 000 magyar katonát bekerítettek az oroszok. Itt érdekes módon a monarchia haderejének éppen a magyar részlege állomásozott ebben a városkában, ebben a városban. Sikerült többször visszaverniük az oroszokat, de végül is 1915. március végén feladták, és hát ezek a katonák fogságba estek jelentős számban. 1915. májusában a központi hatalmak itt egy tehermentesítő támadást indítanak az oroszok ellen, sikerül is az oroszok állásait áttörni, előre nyomulnak és visszafoglalták többek között Lamberg városát is. Úgy gondolták, hogy ezek a monarchiabéli sikerek azt a következtetést is hozhatják, hogy esetlegesen különbékére kényszerítik az oroszokat, de az oroszok erre a különbékére nem voltak egyáltalán vevők. 1915-ben a nyugati fronton is jelentős változás következik be. Németország mindenfajta nemzetközi szerződést megszegve harci gázt vetett be, és erre nem voltak felkészülve az Antal csapatok. Igaz, hogy sok esetben a központi hatalmak csapatai is, hiszen ez a harci gáz ugye a szél mozgásától függő irányba ment a katonák föl, és nem egy esetben a gázt felengedők is meghaltak, mikor a szél megfordult. Itt sem történik a nyugati fronton 1915-ben sem jelentős változás, illetőleg annyi van 1915-ben, mint az előbb említettem, májusban Olaszország megszegve a semlegességét, hadat üzent az osztrák-magyar monarchiának, ezzel a monarchia hadserege egy újabb frontra kényszerül, az olasz fronton. Itt olyan személyes élményemet szeretném elmondani, hogy a 80-as évek második felében kapcsolatba kerültem egy osztrák szervezésű társulattal, az volt a nevük, és még ma is, hogy Dolomitenfreunde, tehát a Dolomit barátai, és az első világháborús hadszíntereken jártunk, többször voltam velük közös táborban, és ha én ezt saját magam nem hiszem, vagy nem látom, nem is hiszem el, hogy az ágyuk egy része még ott, az 1500-2000 méter magas hegyek között mindig ott van, és hát ami számomra a legmeghatóbb volt, hogy ennyi év távlatából, tehát a háborútól kezdve eltelt 60-70 év, gyönyörűen gondozott magyar katonatemetők vannak ott Ausztria és Olaszország határán. Látni lehet a katonák neveit, nemzeti színű szalagot, a környékbeli lakosok tartják rendben ezeket a ottani katonasírokat. Jó párat le is fényképeztem érdekességképpen annak idején is. Hát ugye említettem, hogy 1500-2000 méter magas hegyek vannak, ott ástak, már amennyire ásni, inkább robbantottak maguknak bunkereket a katonák, és sok esetben az alföldi, még hegyet sem látott katonák harcoltak itt a hegyek között, ahova drótkötéllel húztak fel mindent, mert egyszerűen járhatatlanok voltak. Egyébként még annyi személyest, hogy a anyai nagyapám is harcolt itt, és jó pár képpel rendelkezem, esetleg egyszer, ha még lesz, szóval szívesen elhozom. 1916. februárjában
francia területen Verdun, talán ez a név is ismerős. Köszönöm. Tehát Verdunnél próbált a központi hatalmak sikert elérni. Ez a világháború egyik legborzalmasabb csatasorozatát jelentette. A történelem úgy is nevezte el az itteni harcokat, hogy ez a verduni vérszivattyú. 100 000-ek haltak meg, ha megközelítőleg pontosabb számot akarok mondani, azt mondom, hogy 700 000 ember halt meg. Döbbenetes nagy számok mindenképpen. De ennél is sokkal nagyobb veszteségek voltak szintén francia területen a Somme folyónál, ahol az elhúzódó harcokon 1 200 000 ember halt meg. Tehát ezt mostani észre föl se tudjuk fogni, hogy mit jelent annyi halottat eltemetni, és így tovább, és így tovább. Tehát óriásiak voltak a veszteségek. Természetesen ez az elhúzódó háború az otthon maradottak számára is sok megpróbáltatással járt. Több helyütt jegyrendszert vezettek be, fejadagban a templomokból viszik a harangokat, mert ágyút, illetve lőszert lehet belőle önteni. Gyakran hallom a déli harangszókor egyik-másik település kapcsán, hogy a háború alatt elvitték a templomot, de a hívek ismét adakoztak, és úgyból kiöntötték a harangokat. 1916-ban még egy nagyon jelentős változás következett be. Novemberben 86 éves korában meghalt az uralkodó Ferenc József, aki őt követi, harcolt negyedik Károly, ugye az utolsó magyar király is. Látja, hogy ez a háború jóra nem vezettek, és tett kísérletet rokonságán keresztül egy különbégére, de a antant hatalmak ilyen különbége egyességbe már nem mennek bele. 1917-ben az hoz a háború menetében változást, hogy a németek bejelentették a Horvát-tenger alatt járó háborút. Ezek a híres vagy hírhedt U-botok, ezek minden olyan hajó, amiről feltételezték, hogy hadianyag utánpótlást, vagy éppen nem katonákat szállítanak, azokat elsüllyesztették. Az Amerikai Egyesült Államok pontosan emiatt döntött úgy, persze hozzáteszem, hogy már ők is készültek, hogy belépjenek a háborúba, hogy az Antant oldalán a háborúban részt vesznek. Mondjuk azt is el kell mondani, hogy 1917-ben az Antantból Oroszország kilépett, ugye Lenin vezetésével sor kerül arra a bizonyos bolsevik forradalomra, amikor is ott 1917. október 25, vagy ahogy a mi időpontunk mondja, november 7-én a szovjetek második össz-oroszországi kongresszusa 3 fontos határozatot fogadott el, amik közül az egyik a békéről szóló dekrétum volt, tehát Oroszország kilépett a háborúból, de ez nem jelentett a központi hatalmak számára különösebb előnyt, hiszen az USA pedig belépett a háborúban. 1918-ban a németek úgy gondolják, hogy tesznek még egy kísérletet arra, hogy mielőtt az amerikai csapatok átjönnek Európába, megpróbálnak egy nagy ellentámadást indítani, és a Marne folyónál történik meg ez a német kísérlet. Sikertelen, hozzáteszem mindjárt, itt is óriási veszteségek vannak. Német részről úgy is nevezte a történelem, hogy ez a német hadsereg fekete napja, 200 000-en vesztették az életüket egy nap alatt. Ekkor már a németek részéről is eldöntik, hogy tárgyalni kellene egy különbékéről, az Entente hallani sem arapakkal, csak a feltétlen nélküli kapitulációról, a fegyver letételről. Erre aztán végül is csak 1918. november 11-én került sor,
abban a vasúti kocsiban, ahol annak idején a német császárságot kikiáltották, ott iratták alá, mint egy megszégyenítésképpen a németekkel a kapitulációról szóló tárgyalást. És ugye 1919. januárjától veszi kezdetét az a híres, nem is jó szó ez, hogy híres, általunk azóta is szenvedett béketárgyalás sorozat, ami 1920 nyarán zárult le, és tulajdonképpen a győztes hatalmak részéről egyértelműen egy diktátumról beszélünk, hiszen tárgyalás nem volt a legyőzöttekkel, amit kigondoltak, azt kellett aláírni a magyar küldöttségnek 1920. június 4-én abban a bizonyos Versailles környéki palotában, a Trianoni, vagy a Versailles-ban lévő palotában, a Trianon palotában. Hát ez is egy külön történet. És akkor most szeretnék befejezésképpen néhány számadatot mondani, hogy érezzük, hogy ez tényleg egy világháború volt, amiben a történelem során először játszottak a gépek ilyen nagy szerepet. Én mindig azt szoktam mondani, hogy az ezt megelőző háborúkban nem az ellenfél megsemmisítése, hanem a legyőzése volt a cél. Itt a megsemmisítés. A katona nem is látja az ellenfelét. Olyan fegyverek vannak már. Ott a repülőgépről nem tudja, hova dobja. A tenger alatt járóról, ha indítja a torpedót, ki van a másik oldalon. Tehát a korábbi háborúkkal ellentétben ez egy igazi gépek által is végzett pusztítást eredményezett. És akkor most mondanám a számokat. A két szövetség, majd meg fogom bontani, 65 millió katonát mozgósított, az Antant 42 milliót, a központi hatalmak 23 millió. 8,5 millió a halottaknak a száma, tehát akik meghaltak, az Antant részéről 5 millió, a központi hatalmak részéről 3,5 millió. Ezek mellett 29 millió ember esett fogságba, vagy tűnt el, vagy sebesült meg, az Antant részéről 17 millió, a központi hatalmak részéről 12 millió. És amit Katika mondott, mikor idejöttem, ugye, hogy a Nagyszékely részéről már 120-valahány személyről tudnak, akik a háborúban részt vettek. Biztos vagyok benne, hogy ez a szám még növekedni fog, és az is biztos, hogy azokról, akikről tudjuk, hogy meghaltak a háborúban, mellettük még mások is vannak, akik eltűntek, mert nem került elő semmi nyom velük kapcsolatban. No, és akkor még egyetlen számadatot szeretnék mondani Magyarország vonatkozásában. Ugye tudjuk, hogy a történelmi Magyarországra azt szokták mondani, hogy a jelenleginél 3-szor nagyobb volt. Erről a területről mintegy 3,8 millió katonát vonultattak be, és ebből a 3,8 millió katonából az ország sok nemzetiségi volt, tehát tekintve körülbelül 2 millió volt a magyar. A többi ugye román, szlovák és kárpát-ukrán, és még tudnánk sorolni ezeket a nemzetiségeket. És ebből a 3,8 millió katonából 661 000 halt meg, 734 000 esett fogságba vagy tűnt el, és 743 000 sebesült. Azt gondolom, hogy ezek hatalmas számok, de ha azt nézzük, hogy a számok mögött hozzátartozók, ismerősök, családok tagjai vannak, még fájdalmasabbak ezek a számok. És hát záró gondolatként szeretném azt mondani, hogy megtiszteltetés volt részemről, hogy eljöhettem, itt lehettem, és külön gratulálok azoknak, akik ezt megszervezték, hiszen sokkal nagyobb települések feledkeznek meg a vezirályi kötelességükről. Gratulálok és köszönöm szépen. Mi is nagyon szépen köszönjük. Köszönjük ezt a tartalmas összefoglalót.
székhelyi katonák, amennyire tudhattuk. Tisztelettel üdvözlök én is mindenkit, Imre Netménynek a első világháborús térképet vissza. Igen, én arra fogom leszökíteni a igen rövid előadásomat, hogy ez a terület, tehát a falu, a körülötte lévő terület, az besorozási szempontból Székesfehérvár 69-es Kána gyalogezredhez tartozott. Ez egy igen sajátos szervezési elv volt, hiszen ebben az időszakban a monarchia meg úgy működött, hogy figyelembe vették a nemzetiségi hovatartozásokat is. És így a 69-esek túlnyomó többsége ebben az időszakban is német alkúnak vallotta magát. Az is az a második világháborúra vonatkozik, illetve a 20-as évek utáni magyarosítási láznak. Egy pillanatra azért visszakapcsolódnék ahhoz, amit igazgató úr mondott általánosságban az első világháborúval kapcsolatban, azért, hogy jobban be tudjam vezetni azt, hogy a 69-esek azok miért és hol kerültek harcba. Ugye az osztrák-magyar monarchia az eléggé Európa közepén van. Nagyon fontos szempont az, hogy a központi hatalmak azok ebben az időszakban a gazdasági potenciáljukhoz keresve a kitörési lehetőséget, a korábbi gyarmatosító nagyhatalmaknak próbáltak ellenpontjuk lenni. Na de hát arra, hogy a történelmi tanulmányainkból is emlékszünk, hogy mondjuk Afrikában, Dél-Amerikában, vagy az ázsiai vidéken, területeken, hát a nagyon nagy logisztikai távolságok miatt igazándiból reális esély nem volt arra, hogy földeket szereznek, területeket szereznek, és ezzel akár nyersanyag, akár piaci bázisokhoz jutnak. Ez indokolja azt is, hogy a háború kezdetén, akkor, amikor ugye nagyon jól átláttuk az előtt, hallottuk, hogy megvolt a kirobbantók, megvolt a modus vivendi, amivel el lehetett indítani a háborút, hogy Németország miért először a nyugati területek felé orientálódott, próbált ott egy gyors háborús sikert elérni, és miért volt az, hogy a osztrák-magyar monarchia, tehát a monarchia, a szerb területek, illetve nem sokkal később az orosz területek felé fordul. A közbülső terület, a román terület, az, ha úgy tetszik, egy választóvíz. A kirobbanás időszakában a monarchia a szerb területekre csak úgy léphetett, hogy tisztában volt azzal, hogy a szerbek azok orosz barátok. Tehát feltételezhetően, amikor a monarchia seregei megtámadják Szerbiát, akkor az oroszok a köztük lévő nem formális, tehát nem aláírt szerződésen alapuló, de történelmi kapcsolatuk révén be fognak szállni ebbe a háborúban. Ezért úgy döntött a közös német monarchia, tehát a német és az osztrák-magyar monarchia katonai vezetése, hogy a monarchia megindítja a támadását. Nem is tudta volna elkerülni Szerbia felé, de ugyanakkor már is a galíciai területeken egy védelmi tevékenységet próbál végrehajtani. Ebbe a háborús koncepcióba a 69-esek, ezért 1914. júliustól egészen körülbelül szeptember végéig először a szerb területekre indítottak támadásokat,
Majd pedig akkor, amikor az orosz területekről megindult a orosz seregeknek a támadása, és Lambertet elfoglalták, akkor nagy erővel megindultak a galíciai területek felé. Tehát a háború kezdeti időszakában a 69-esek szerb és a galíciai területeken folytattak harci tevékenységet. Hogyan? A háború kirobbanásának a pillanatában az ellenfelek, tehát a Antant hatalmak közül az oroszok durván 8-9 évvel korábban orosz-japán háborúban, ha úgy tetszik, élőben kipróbálhatták a seregeiket. Az angolok a 1800-as évek végén, tehát 1900-ban, konkrét dátum szerint 1887-ben Egyiptom és a közel-keleti területeken egy vallási háborúnak látszódó, de igazándiból egy gyarmati területet fenntartó, továbbra is birtokló háborút folytattak. Ez a vallási háború, ez a Mahdi által létrehozott nagyon erős muzulmán hit és az erre épített állami szerveződés volt, amely körülbelül 12 évig az egyiptomi területek, Egyiptom, Szudán és a közép-kelet területein folytatott a nagyhatalmak elleni véres háborút, illetve ezen keresztül egy államépítő tevékenységet. Az 1887 az választóvíz ebből a szempontból, hiszen ekkor a Mahdinak és a csapatainak a legyőzése az úgy történt meg, hogy akkor vetették be először az angolok a harcok folyamán a géppuskájukat, gépfegyverüket. Korábban az amerikaiak az 1700-as években már több helyen, elsősorban a saját országuk területén az indiánok ellen folytatott harcokban, ott már a saját úgynevezett catering rendszerű, tehát nem vízhűtéses, hanem léghűtéses gépfegyvereket használták, kipróbálták harci körülmények között. De Európához közeli, tehát az angolok által az egyiptomi területen történő használat, az 1887, ez volt az első. Ugyanakkor viszont a központi hatalmaknak ilyen harci tevékenységben történő élőerő és felszerelés kipróbálása az nem igen volt. Akkor, amikor kirobbant a háború, az osztrák-magyar monarchia abba bízott, hogy a szerbeknek kb. Egy 50-60 ezer fős állandó hadseregük volt, és az osztrák-magyar monarchiában akkor meglévő 150 ezer fős sereggel élőerőben rossz kifejezéssel le tudják nyomni a szerbeket. De ez nem jött be. Egyrészt a közlekedés nem csak logisztikai, hanem a harci csapatoknak támadásban történő közlekedése ismeretlen és majdnem járatlan utakon keresztül történt, ahol is a szerb haderő az előnybe volt. És ők sokkal hamarabb áttértek az ilyen kis csapatos, lecsapok, visszavonulók típusú harcokra. Másik része a dolognak az az, hogy az osztrák-magyar monarchiában a nagysága ellenére a mozgósítás az nem haladta meg a 250 ezer főt. Tehát a háború kitörése utáni első 2 hónapban, tehát 1914. június-július hónapjában 250 ezer főt tudtak mozgósítani. És bár készültek a háborúra, de messze nem olyan tempóval, hogy
akár az ütegek, akár a személyes felszerelések vonatkozásában megfelelően ki tudták volna szolgálni a csapatokat. Ez volt tehát a második olyan ok, ami hátrányba, eleve indulási hátrányba hozta a csapatokat. A harmadik az pedig az volt, hogy a politika nagyon ráült a kezdet-kezdetén a kidolgozott stratégiákra, illetve a csapatoknak az elhelyezésére és a tevékenységére. Kevesen tudják, de a történészek között nagyon is ismert az, hogy Teleki már ebben az időszakban, tehát 1914 végén azt kérte az uralkodótól, hogy hagyják abba ezeket a harcokat, és az emberek menjenek haza, mert a felkészületlenség, a politikai, tehát a nagy környezet nem fogja segíteni és támogatni a egyébként jogos célkitűzést, a jogos céloknak az elérését. Megosztott volt a monarchia politikai vezetése. És ennek volt tulajdonképpen következménye az is, hogy nem tudtak rendesen erőforrásokat biztosítani a katonáknak, illetve a kezdeti időszak látszólagos sikerei ellenére igazándiból visszavonulás következett be. Ennek volt jó példája Lamberg. Lambergből tehát a központi hatalmaknak vissza kellett fordulni, és utána a 2-es, 3-as, 4-es, tehát a második, harmadik, negyedik hadsereg volt az, amelyik azt a feladatot kapta, hogy foglalja vissza Lamberget, és az oroszokat szorítsa vissza. Nem sikerült. Sikerek voltak. Hogy ebben az időszakban a sikereket mi jelentette, azon túl, ugye, hogy tudjuk, hogy a háborúhoz 3 dolog kell, a pénz, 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 és ez a monarchiában már nem állt rendelkezésre, az a harcosoknak, a harcban résztvevőknek a kiállása, a személyes bátorsága, a hősiességének a példája volt. Erre engedjék meg röviden mondanék példát. Még annyit, hogy mielőtt rátérek a példára, hogy a 4 év háborúja során a monarchia magyar vonatkozású seregeibe 1500, nem tévedés, 1500 aranyjelvényes vitézségi érdemérmet osztottak ki. Ebből a 69-esek 31, legalábbis ezt találtam meg most számokban, valószínű itt is azért meg egy pontosítás nagyon elférne. 31 olyan személy volt, aki megkapta az aranyvitézségi érdemérmet. Többek között Polcer Lajos. Ő a galíciai frontáttörés után a győzedelmesen előre nyomuló orosz 31-es hadosztály ellenében, ő, aki a Hindenburg nevét viselő 69. ezredhez is tartozott, 69-esekhez, 1915. május 19-én Zenistől délre egy magaslat ellen támadott, hogy az oroszok védelmi vonalát megtörje, és így segítse a támadó csapatok előretörését Lamberg irányába. Bocsánat, ezek olvasó szemüvegemnek jót, az, hogyha leveszem a másikat. A támadás célja a várat szívósan tartó és a vára támaszkodó orosz haderő kettészakítása volt, ami sikeres végrehajtás esetén beláthatatlan eredménnyel kecsegtette volna csapatainkat. A támadás során az ezred, 69-es ezredről beszélek, egy részének a feladata ennek a bizonyos magaslatnak az elfoglalása volt. A helyzete a többszörös drótakadályokkal ellátott, erős állásokban elhelyezkedett ellenséggel szemben igen nehéz volt. A magaslat lábánál bizonyos süppedős rét terült el, ami a magaslat megközelítését nagy mértékben nehezítette.
Az ellenséges fényszórók folytonosan világítása pedig minden megmozdulást elárult. Mindezek ellenére sikerült a hadapródnak szakaszával az ellenséget annyira megközelíteni, hogy támadását a hajnali órákban megkezdhesse. 4 ízben vezényelt rohamot, míg végre véres kézítése után kivetette az oroszokat az állásokból. Bár szakasza nagy része elesett, és maga is súlyosan megsebesült, az elfoglalt magaslatot az ellenség ellen támadásaival szemben mind addig tartotta, míg veszteségei pótlására és az elért előny kiaknázására az új erők meg nem érkeztek. Tehát ez volt az, ami a magyar csapatok, illetve a monarchia csapatainak a sikerességét fenntartotta. Ezek a egyéni vagy kis csapat által fölmutatott hősies tevékenységek. Megjegyzem, hogy ekkor a többek között a 69-esek által erős orosz nyomás ellenére sikerült annyira tartani az állásokat, hogy a második és harmadik hadsereg, második és harmadik hadsereg Lamberg felé előre tudott törni 10 kilométernyire. És 10 kilométernél megakadt a támadás, egy állóháború alakult ki, amelynek következtében akkor például a 69-eseknek 69-es ezredről beszélünk, tehát amelyiknek a névleges létszáma 1600-1700 fő, visszaesett 900 főre. Ekkora nagy harcok voltak ott. A 69-eseket a továbbiakban nem is vetették be, hanem visszavonták a felvidéki területre, ahol mind a személyállományt, mind az eszközállományt azt feltöltötték, és 2 hét múlva már újból Galícia területén csatába vezették őket. A másik nagy harc, amiben a 69-esek tulajdonképpen az egész monarchia hadserege számára egy példamutató helytállástról tettek tanúságot. Ez már a világháború végén a piavei csaták voltak. Ugye tudjuk, Isonzónál volt az olasz és a monarchia seregei között egy nagyon nagy, hosszantartó 1917 elejétől egészen a háború végéig, amikor is a monarchia hadserege összeomlott, egy addig tartó csata. Piavénél, ha úgy tetszik, akkor Isonzónál az olaszok 15 támadást indítottak meg, amely 15 támadással gondolták azt, hogy egyrészt egyesülni tudnak a szerb seregekkel, már azoknak a hegyvidéken lévő harcoló egységeivel, illetve szét akarták választani az osztrák és a magyar seregeket, hogy könnyebben tudjanak velük leszámolni. Hogy ez nem sikerült, ebbe a 69-eseknek nagyon nagy érdeme volt. A piavei csatának megpróbálom megtalálni, hogy micsoda küzdelmek folytak ott. 2 példát mondanék. Krár István azért kapta meg az aranyjelvényes vitézségi érdemérmet, mert tehát Krár István, mint a 69-es ezred tiszt helyettese, a 31-es rohamezredbe volt beosztva, a támadásba indult hadosztályok számos küzdelmeiben megedzett ezredeivel egy időben kelt át a Piave folyón. Bátor és erélyes fellépésével be is tört az olasz védelmi állások első vonalába, melynek megszálló legénységét géppuskáival és aknavetőivel együtt foglyul ejtette. Különös érdemeket szerzett azáltal, hogy hősies ellenállással megmentette a 3. bosnyák ezred parancsnokságot, tehát magát a parancsnokságot a fogságba eséstől.
Egy másik ilyen hős kitüntetett harci tevékenysége, amelyet megkapta az érdemérmet, Steigerwald József. Steigerwald tizedes az első rohamjárőrt vezette át a Piave túlsó partjára, és halálmegvető harcok között nyomult előre mindaddig, amíg parancsot nem kapott a további előrenyomulásra. Közben észrevette, hogy 2 olasz géppuska tüze súlyos veszteségeket okoz a Piavén átkelő századának, és az átkelt részek előrehaladását szüntelenül heves tüzeléssel akadályozza meg. Saját elhatározásból az olasz géppuskák mögé került, és hirtelen rajtaütéssel elnémította az annyi sok bajtársának pusztulását okozó 2 géppuska szörnyeteget. Sikeres vállalkozásával megkönnyítette és lehetővé tette a gyors előrenyomulást. A következő napok harcaiban 2 olasz ágyú és számos aknavetőt zsákmányolt, és kiváló része volt abban, hogy nagy számú fogoly jutott kezeink közé. A igazgató úr említette már, hogy tulajdonképpen ez a háború, ez már választóvíz volt abból a szempontból, hogy egyszerre volt jelen a személyes bátorságra, hősiességre épülő harci tevékenység, a gépesített, a későbbiek folyamán, tehát a második világháború ebben elsősorban megvalósuló totális háborúnak, amelyben a magyar harcolóegységek azok sajnos az előző csoportba tartoztak. Tehát a felszerelésük, felkészítésük, harci tapasztalatú az eléggé alacsony volt, és emiatt volt nagyon nagy a élő erőveszteség. Még hosszan lehetne sorolni ezeket a hősi tevékenységeket. Én azt gondolom, hogy azzal, hogy mi a mai napig itt együtt vagyunk, és megemlékezünk ezekről a tettekről, egy kicsit visszanézünk a múltba, és lélekben meghajtjuk a fejünket ezek előtt a hősök előtt. Nagyon köszönjük szépen Pápa minden mérnök tanárultak az előadását. Komoly történelmi beszámolókat. Egy pillanat, és akkor most átadnánk a szót a folytatásként Farkas Károlyné született Székely Anna tolmácsolásában. Ő beszélne Székely Geiger János vitéz elbeszéléséről, amit ő elmondott ugye a gyerekeinek, unokáinak, amit még Aminén is hallott. Úgyhogy átadom a szót. És akkor mielőtt még Aminéni beszélne, csak majd az elején az első képet szeretném megnézni. Jó, annak a másik vetítést. Visszamegyünk az időbe, úgy 70 év, 60-70 év távlatából, ott ülnek az unokák, összesen mi 5-6 unoka, köztük én a legidősebb, és hallgatjuk a nagypapa igazi történetét. Itt eszünkbe sem jutott az, hogy esetleg meseként fogjuk fel, olyan nagyon komolyan mesélt, olyan nagyon komolyan mondta nekünk a történeteket. Az első az volt a vitézitekről, hogy hogyan sikerült az olaszokat a Piavénál is rabságba ejteni. A magyar csapatok egy ilyen drótság voltak, az olaszok meg a drótság mögött. Világosság volt náluk, és úgy gondolta a nagypapa, hogy várnak a dróton egy lyukat. Átmentek, és benéztek, hát az olaszok úgy aludtak, mint a mormota. Most már csak ki kellett találni, hogy a fegyvereiket hogy lehet elvenni. Mivel így gullába voltak ugye a puskák, fegyverek, szépen kinyitották a ablakot, és a katonák sorban átvitték az ablakon, kiemelték a puskákat, és átvitték a magyar oldalra. Az utolsó puskát is elvitték, a nagypapa
Gandalf ezeket fel. Erre az olaszok kapkodtak ám a puskák után, aminek ma helye volt. Na hát azt tudták ugye a katonák, hogy feltelt kézzel, hát kellett nekik menni a Rothschildnél. És a nagypapa átadta a feljebb valójának ezeket a foglyokat. Az meg tovább adta volna az ő feljebb valójának, de a következő szöveggel, hogy ezt mind ő cselekedte. Erre. A németül persze. Azt hitte, hogy a magyar katonák nem tudnak németül, tévedett. Erre nagypapa németül megszólalt. Ez nem így volt, hanem így volt. És a katonák, a nagypapa katonái ráborítottak, hogy valóban úgy volt. Na hát ez volt az egyik, az, aki ottan hazudott, vagy nem mondott igazat, az többet nem látták, hogy mi történt vele, nem lehetett tudni, fejben volt, biztos, hogy lefokozták, vagy másik helyre helyezték. A másik tette pedig az volt, hogy ugye egy ilyen magaslaton öltöttek a magyar katonák, egy Szalai Lajos nevezetű, nagy egy cigányember volt mellette katona, akkor még ő nem volt, hát Nagyszékelyen soha nem volt az, hogy cigány vagy szláv vagy valami, nagyon jó katona volt az is. Egyszer csak jött egy idegen katona, tehát szalai katona, és azt mondta, visszavonulás. Ők tudták, hogy ez nem létezik. Aztán úgy fejbe találtak, illetőt, hogy nem. A következő, amit mi gyerekszemmel is, hát nehezen tudtunk elképzelni, hogy nincsen isontló, meg hát folyó. Hát úgy mesélte, hogy nagy folyó volt, és a zsűrüknek le van engedve, hogy csak a folyóba folyjon a víz, és a katonák a lapályon harcoltak, és fölhúzták a zsűrüket, és elárasztották a lapályt vízzel. Hát nehéz volt, vagyis hát, ahogy elmondta, hullottak a könnyei, és hát tényleg nehéz volt, hát az egy vesztés volt, egy csatavesztés lehetett. Azután, mikor már kicsit nagyobbak voltunk, tanultuk a történelmet is, ugye itt más szemmel, mint ahogy most van. Azt mondta a nagypapa, hát gyerekek, engem kétszer is felakaszthattak volna. Hát csak néztünk, miért? Mert egyszer császár katona voltam, utána Kun Béla katonája, azután meg Vitéz nagybányai Horthy Miklós katonája voltam, aki vitézségi élményt is adott. Nyilván a leleményességének, a bátorságának köszönhető minden, meg hát jó katona volt, ugye? Mindenütt helytált. A vitézi avatása, nem tudom pontosan a dátumot, úgy 1925-26 körül lehetett, és a fiát, édesapámat, mint fiúgyermeket tanítottak, az Őrkényi Vitézi Iskolába került, ahol gazdálkodást tanult. A vitézeknek vitézi terket is adományozott a Horthy Miklós kormányzó úr, és ezek a terkek, építési terkek voltak eleinte, főleg a várományos vitézeknek, de később földet is kaptak. Édesapám 6 holdföldet, vagyis hát a nagypapa 6 holdföldet kapott ott valahol az állami gazdaságnak a gyümölcsöse részén. Hogy mennyit tanulhatott édesapám az Őrkényi iskolába, azt később is láttuk, mert mindig fejlődőképes volt. Nálunk még nyugdíjas korában is jártak kertészek, röglészek, valókitenyésztés, tehát szaklapok, és mindig próbált megújítani mindent. Ott gyakorlati oktatás volt és elméleti oktatás, legalábbis hát így mondta édesapám. Na hát nagypapámnak szerettem volna egy emléket állítani, mert tényleg nagyon sok bátorság kellett ahhoz, hogy ezt véghez vigye. Ugye egy feljebb valóval szembeszállni,
egy másik parancsot megtagadni, és ráadásul az illetőt jól hátba vágni, úgyhogy elessen, hát ehhez bátorság kellett. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Örülök, hogy így hallhattátok, mert én már ezt végighallgattam, és nagyon jó hatása volt rám. Jánoskának is elmeséltem otthon, hogy milyen. És mikor elmeséltem, én megállapítottam, hogy igazi vitéz lelkület volt az ő nagyapjában valóban, aki megkapta ezt a tisztet. Akkor egy kis rövid vetítést vetítenénk. Itt van ezen a képen is, amilyen meghívóval itt van Székely Gergely János vitéz. Megfigyeltem a képeken, mindig valahogy így áll, tehát neki volt nem volt önbizalmi problémája, mindenhol így áll, és határozottan is olyan dolgokat csináltak. Az összes képen, mikor kerestem, hogy hol van, akkor mindig így be van állva, meg így ül, meg Ja, és a sebesülést igen, tehát egy ilyen bátor vezető típus volt mindenképpen, azt lehetett látni. Akkor menjünk végig a képeken. Pityúnak a kezében. Az a példány, amit Pityú fog a kezében, amit én a református az eddigi adatok alapján, amit különböző forrásokból sikerült beszerezni. Egyrészt Sziklay Zoltánnak a gyűjtése alapján, másrészt mikor terveztük, hogy fel legyen újítva ez az emlékmű, meg az oszlogsor, mert már teljesen tönkre megy, és így az évforduló kapcsán erre pályázati pénzeket lehetett kapni, és megpályáztuk a Két Torony faluegylettel, de elutasították, hogy elfogyott a pénzkeret. De azért még reménykedünk benne, hogy hát ha sikerül. Akkor a férjem Péter írt egy levelet dr. Téglás Gyula alezredesnek, aki ilyen kegyeleti osztályvezető, és utána nézett a nagyszékely katonáknak, akiknek nem tudjuk, mert már leesett a névtáblája, hogy ők vajon melyik ezredben és megtalálható, hogy melyik ezredben szolgáltak, és akkor ő utána nézett a Bécsi Hadilevéltárban, a Cseh Nemzeti Levéltárban és a társadalmi kapcsolatok háborús kegyeleti főosztályán, aztán végül is ezt összegyűjtve eljutatta hozzám, és ebből megtudtam, hogy 17. gyalogezredben szolgált nagyon sok nagyszékely katona. Én úgy láttam, hogy a 17. gyalogezredből 10 fő élte túl a háborút, és 19 fő pedig meghalt. A 69. gyalogezredből 20 fő élte túl, és 28 fő halt hősi halált. A 8. Honvéd gyalogezredben 3 fő élte túl, és 1 fő halt meg, amiről tudunk természetesen, mert utána majd mondom, hogy hány főről nem is tudjuk, hogy hol szolgáltak, és egyáltalán mi történt velük. Akkor voltak, akik a 20. hadosztályba szolgáltak, 1 fő, és volt ilyen, hogy 100/12. Század, ezt nem tudom, hogy micsoda, akkor FIB, valami felderítő helyen is szolgált 1 fő, és volt olyan is, aki a hegyi vadászként szolgált, szintén ilyen felderítőként. Összesítésben, mikor még készítettem ezt a meghívót, amit kiküldtem, akkor még ott tartottam, hogy 90 nagyszékelyi ember harcolt a frontokon az első világháborúban, és mire már ideértünk, már eljutottam a 125 főig. Olyan szinten, hogy a Juci néni mondta, hogy hát az én nagyapám is ott szolgált, meg így, ahogy beszélgettem emberekkel, kiderült, hogy milyen sokan, akiket le se írtak, meg lehet, hogy senki nem őrzött még meg eddig. És ez azt jelenti, hogy a 125 főből 47 fő élte túl a harcokat, amiről most eddig tudunk, és 78 fő hősi halált halt a különböző frontokon, ami azt jelenti, hogy 38% élte túl az első világháborút, és 62% hősi halált halt. És a túlélők között 11 fő az, akit nem tudjuk, hogy hol harcolt, merre harcolt, a hősi halottak közül pedig összesen 27 főnél nem tudjuk, hogy merre harcoltak. És akkor menjünk, fussunk végig a képeken.
Itt a 69. gyalogezrednek a fizimiskája, hogy nézett ki, milyen színeket használtak. Nagyon érdekes az a jobboldali kép, Ler Konrád, Nagyszékely 69-es őrmester egykori jelvénye. Lehet, hogy nem mindenki tudja, de Sziklay Zoltán, aki ezeket a könyveket Nagyszékelyről kiadott 4 kötetet, ő neki volt a nagyapja. Ő magyarosította aztán a nevét Sziklayra később. Különböző jelvények vannak a 69-esek közül, mentünk tovább. 69. királyi gyalogezred. Ez a Ami néni albumából, ami éppen Pityu lapozgat, abból való ez a kép, úgyhogy biztos, hogy a 69-esek vannak rajta. Itt nem lehetett felismerni, hogy melyik itt nincsen rajta szerintem Ami néni nagyapja, viszont mivel ő a 69-esek között szolgál, gondolom, hogy ez is az. Mehetünk tovább. Ez az emlegetett Piávei csata egyik képe, ami a 69-esek honlapján van fönt. Sebesült katonákat, valószínűleg ez rosszul van, 17 akar lenni a kérdőjel, és valahol itt van közöttük valószínűleg Ami néni nagyapja ezen a képen, csak ugye elég rossz a kép, nem lehet felismerni. Ami néni még elmondaná, hogy hány helyen sérült meg most kapcsán, a kép kapcsán. Tessék, várj és elmesélni, hogy mit mesél? Ez egy nagyon érdekes. Sebesülési emlékérmet is kapott. Kettőt, itt volt, egy sebesülése, itt így levágta a kedét, és egy tüdőlövése volt, sajnos. Meg a fej. Ja, azt már mondtam. És hány éves koráig élt a nagypapa? Tényleg jó kérdés. Hány éves koráig élt a nagypapa? Felvétel, légi felvétel a Kisvonszói harcban szinten élő. Itt vannak a képből kiragadva egy kicsit közelebb az arcokat közelebb hozva ez a kép, akik hősi halált haltak, meg a nevek. Ez egy másik csapat. Némelyik nincsen rajta tablón, de ezek például nincsenek rajta. Lehet, hogy egy másikról vette le, nem tudom. És akkor két vitézünk volt a Nagyszékely között, Látványi János vitéz, és itt később a családja körében, ő az, aki Kósa Jánosnak a feleségének a rokonsági ága, tehát a Kósa János feleségének a nagyapja volt Látványi János vitéz. És akkor itt a Sziklay Zoltánnak a nagyapja, Ler Konrád arca, meg amit kapott. Ez nagyon érdekes. József főherceg 6. hadsereg parancsnokaként több alkalommal személyesen köszönte meg ő neki, hogy 69. gyalogezred helyt állt az olasz frontban, és azért kapta ezt a díjat. Nincs mindenki rajta a képen, és először úgy terveztem, hogy végig menjünk, de nem is lenne idő rá erre a 125 arcra, csak ennyit is vetítésként. Járásként hallgassuk meg együtt, mert nagyon megható. Változó a korosztály, akik harcoltak. Pont itt elmeséli János, amit mondott itt éppen, hogy hány évesen ment ki a nagyapja. 900-ban született, és kim volt, és fogságban is, és 16 éves korában. Akkor fogságban nagyon jó mondott, hogy ki volt a téve családhoz, és úgy bántak az ő családtal, de nagyon jókat mondta az olaszoknak. Jövünk hazafelé. Az nem fog menni. Át kell menni. Jó, hogy van szólni. Már is lesz jó. Nincsen többi fogja.
Még egyszer köszönöm szépen a vendégeimnek, akik segítettek minket, hogy emlékezhessünk, és köszönöm szépen, akik eljöttek erre.